Az otthonteremtés az egyik olyan dolog az életemben, ami állandóan foglalkoztat. Igaz, az otthon érzése számomra személyekhez kötődik, emlékek táplálják, de az egyik legkedvesebb elfoglaltságom az, amikor szezonálisan dekorálhatom az otthonunkat. Először mindig takarítok egy óriásit, aztán teljesen intuitív módon elkezdem részenként haladva. Idén a falon lévő képekre is nagyobb hangsúly kerül, mert rátaláltam az Artbridge-re. Az Artbridge Magyarország legnagyobb online galériája. Egy olyan magyar fali dekorációs webshop, ahol több ezer kortárs nyomat, poszter, plakát és keretezett kép közül válogathatsz. Az Artbridge nem csak nyomatokat kínál, hanem teljes képkészítési szolgáltatást is, akár keretezést vagy paszportuzást, amely során a kép és a keret közé egy színes vagy mintás kartonlapot helyeznek el. A paszportus segít a képnek kiemelkedni, és összhangot teremt a kép és a keret között. Ezt is ők végzik a műhelyükben. A weboldalukról idézve, itt olyan képeket találsz a faladra, amelyek mögött komoly munka van, mégis frissek, inspirálóak, és segítségükkel kapcsolódni tudsz a város kreatív világához. Céljuk elérhetővé tenni a művészetet, és elérhetővé tenni a művészekkel való kapcsolódást. Jó nézelődést kívánok!